egy újabb kiváló versenyző igazolt a budapesti Honvédba. A többszörös európai és világbajnok Medvecki Erika csatlakozott a BHS-e kajakkenu szakosztályához. A K1 1000 méteren kétszeres VB győztes versenyző tavaly is nagyot alkotott. Két aranyérmével a racsicai világbajnokság egyik legeredményesebb versenyzője lett. Már egy éve a Honvédba edzek gyakorlatilag, és csak akkor egy másik egyesület, a Szeged igazolt le, és velük egy éves szerződést kötöttem, ami most járt le, és így újra tárgyaltuk a Honvéddal ezeket a lehetőségeket, és miután Csipes Feri az edzőm, idejárok edzésre, így adta magát, hogy mind a ketten nyitottak voltunk arra, hogy ide igazolják, és ez most megvalósult. A csoportunk nagyon jól működik, ugye Csipes Tamarának a gyakorlatilag az edzőpartnerének jöttem ide tavaly, és hát annyira jól kerekedett ez a dolog így köztünk, hogy idén a világbajnokságon én tudtam indulni K1 500 méteren, ami azt hiszem, hogy egy elég jó visszajelzés volt mindannyiunk számára. Nagyon jó évem volt a 2017-es, és hát elég sok összetevős ez a dolog, de a legnagyobb része az a Ferinek van ebben az egészben, mert egy elég másfajta hozzáállással találkoztam, mint amivel eddig korábban nem. És én is változtam nagyon sokat, sikerült olyan dolgokon változtatnom, amiken ez eddig még nem, és így ezek így generálták egymást, és így sikerült életem, igen, gyakorlatilag legjobb évét futni. Én bízom benne, hogy ezt a vonalat tudjuk továbbvinni, eddig ez működik. Pár dolog van, amin változtatunk a felkészülés során, gyakorlatilag próba jelleggel, de én úgy gondolom, hogy egy olyan gátat sikerült áttörnöm saját magamban, hogy ez menni fog a továbbiakban is, ez a jó szereplés. Természetesen nekem is a legfontosabb az olimpia. Hát addig még el kell jutni, tehát 2 év, sőt gyakorlatilag még 2,5, az még nagyon-nagyon hosszú idő, úgyhogy naptól én nem szeretem a nagyon hosszú távú terveket, természetesen ez áll a hegynek a csúcsán, ahova én el szeretnék jutni, de naptól napra dolgozunk, és mindig szeretném kihozni magamból a legtöbbet. Csak a Honvéd! Hú!